első vendégeink itt ülnek velünk szembe, akik konkrétan a Mozgásélmény szenioroknak programtól jöttek. Csányi Dorottyát és Kovács Kriszta szenior trénert köszönhetjük a stúdióban. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Igen, mielőtt belefogtál volna a nézők köszöntésébe, éppen arról beszélgettünk, hogy melyik is a szenior korosztály. Kiknek szól az a program, ami miatt most beszélgetünk? Hát nincsen ez a program igazából korhoz kötve, hát az 50-60 év feletti korosztályt célozzuk meg elsősorban ennek a programnak a kialakításával, de bárki csatlakozhat ehhez a kezdeményeződéshez. Bárki, azaz oda megyek én is, és hát ugye a kor nem számít, a fittség nem a kortól függ. Hát ki lehet próbálni nyugodtan ezt a programot, ez egy online felületen futó videósorozat igazából. Ez csak most online, hogy ezt a betegséges időszakot éljük, hát vagy általában? Erre lett specializálva, erre a kialakult helyzetre, de Kriszta erről többet tudna mesélni, ő foglalkozik a szenior korosztálynak az átmozgatásával, úgyhogy a hétköznapokban is, úgyhogy erről ő tudna többet mesélni. Igen, egy egyesületet vezetek a 17. kerületben, ahol tényleg minden nap mozgásos órák voltak a szenior korosztálynak. Ugye, hogy határozzuk meg azt, hogy ki a szenior? Hogyha belegondoltok, itt azért több generációról beszélünk. Tehát 50-től fölfele, de akár 90 fölötti tagjaink is vannak, és nagyon-nagyon nehéz úgy összeállítani egy mozgásprogramot, hogy mindenki a fittségének megfelelően megtalálja azt a mozgásformát, ami neki éppen megfelelő. Mi több, ez a fittség is időben változik, tehát van, hogy javul, van, hogy romlik, és mi minden körülmények között megpróbáljuk ezt az igényt kielégíteni. Na hát ugye a tavasszal változott a programunk, mert az addigi kontaktórákat meg kellett szüntetnünk, és így jött szerencsére a Magyar Szabadidős Sportszövetségnek a kezdeményezése, hogy tegyük át ezt online, és ne hagyjuk magukra az időseket, akiket bizony-bizony a család betuszkolt a négy fal közé, hogy mama, maradj otthon, ne mozduljál, ne csinálj semmit, mert abból baj nem lehet. De hát lássuk be, hogy azért, hogyha kirángatunk valakit a megszokott életmódjából és aktivitásából, annak nem lesz jó vége. Tehát mindenféleképpen az aktivitást meg kell őrizni, az életigenlésünket meg kell őrizni, a motivációnkat és a mosolyunkat, azt hiszem, hogy minden nap meg kell őriznünk, és úgy gondolom, hogy ez egy sikeres és jól futó kezdeményezés, ahol különböző óratípusokon próbáljuk megtalálni azokat, akinek kisebb a fittsége, kevésbé aktív, esetleg még soha nem sportolt, illetve azokat, akiket viszont most a tornaórákról tart otthon ez a helyzet, és azon nem tud részt venni a megszokott aktivitásán. Tehát ezek a szélsőségek is megtalálhatók a programnak a különböző óráin. Ez nekem nagyon úgy tűnik, mintha itt nem csak a fizikális fittségről lenne szó, hanem a mentális fittségről is, hiszen hogyha egy idősebb ember elmegy társaságba, az már eleve egy olyan erő, vagy egy olyan élmény, hogy az őt feltölti, és egy kicsit aktívabb lesz a mentális higiéniája is. Hát a mentális higiéniával kapcsolatban arra figyeltünk, hogy a foglalkozást úgy építjük föl, hogy minden nap fix időpontokba érhetőek el a tornák. Tehát, hogy az a célunk, hogy a napi rutin az megmaradjon. Tehát, hogy adjunk egyfajta kapaszkodót, így van a hétköznapokban, ezért van az, hogy az órák csak abban az adott időpontban érhetőek el, reggel 8 órakor és délután 4 órakor. De Dorka, nem az a baj, vagy az nem jelent nehézséget, hogy az a korosztály, amelyiket te is említetted, hogy akár 90 éves korig is, azoknak nem biztos, hogy van számítógépük, internetük, állandó hozzáférésük. Hát nyilván ez egyfajta korlátozás, így van, hogy csak az interneten érhetőek el ezek a tornák, de hosszú távú céljaink közé tartozik, hogy esetleg valami médiummal együttműködve, akkor ezek tévében is elérhetőek legyenek. De hát jelenleg most ez a keret, tehát hogy jelenleg most így tudjuk ezt a programot folyamatosan futtatni, de nagyon nagy az érdeklődés rá. Úgyhogy én nem feltétlen gondolom azt, hogy ez akadálya, ez az online elérhetőség. Nyilván korlátoz, de azért így is szép számmal, tehát hogy nagyobb érdeklődés van rá, mint amit a kezdeti időszakban gondoltunk. A program már egy ideje sikeresen működik, de most megújult. Milyen formában újult meg?
Most szeptemberben csatlakozott hozzánk egy új oktató, egy férfi oktató, eddig csak női oktatók adtak foglalkozásokat. Antal Miklós személyében nagyon-nagyon sikeres órákat prezentált. Ez az egyik fajta újulás, hát egy kicsit a grafikai világunkon is változtattunk, kicsit megizmosítottuk az alapkreatíva. Könnyebben fogyasztható? Könnyebben fogyasztható, igen, de az alapkoncepción nem változtattunk, meg annyi újdonság történt még, hogy a pénteki órákat áthelyeztük este 6 órára, mert létrehoztunk egy ilyen szavazást, és úgy láttuk, hogy a pénteki napon a 6 óra az megfelelőbb lenne a résztvevőknek. Hát aztán majd meglátjuk, hogy ez így van, vagy nem így van, de azt áthelyeztük. Mondod, hogy nagy az érdeklődés, ez tulajdonképpen mit jelent? Tehát, hogy nagy az ügyfélkörötök, úgymond a törzs? Igen. Hát van már egy kialakult rajongóbázisunk, vagy ilyen követőbázisunk, folyamatosan kapjuk a visszajelzéseket minden torna után, hogy jaj, köszönjük Krisztal, nagyon-nagyon jó volt, hú, de jó, átmozgattam magam, tehát folyamatos visszajelzéseink vannak. És azt hiszem, hogy ez egy picike kommunikáció is a mindennapjainkban, és vissza tudjuk csalni talán azokat a társas interakciókat, aminek most egy kicsit hiány van ez a korosztály is, mert van lehetőség a kommunikációra, van lehetőség arra, hogyha még online is, de valamit együtt csináljunk, és együtt éljük meg ezt a programot. Én vallom, hogy amit bármikor megcsinálhatunk, azt lehet, hogy elhanyagoljuk, és soha nem fogjuk megtenni, de hogyha itt időhöz kötve kell 8 órakor vagy 4 órakor tornázni, és tudom, hogy nem csak én tornázok, hanem még többen, és a szomszédasszony is, akinek javasoltam, és a sógornőm is, akkor az megint csak egy olyan plusz érzést ad a dologhoz, amitől talán szellemileg is egy kicsit jobban érezzük magunkat. Ez technikailag hogy néz ki? Ez egy konferenciabeszélgetés? Nem, maga a program az a masport.hu per mozgásélmény szenioroknak program oldalon fut. Igen, most ebből elég a masport.hu, igen, azon a honlapon fut, az oldal tetején van egy számláló, és az folyamatosan visszaszámlál. És az adott időpontban, tehát reggel 8-kor vagy délután 4 órakor az a számláló átvált, és ott egy ilyen beágyazott YouTube videó megjelenik, amit ugye előre az oktatók felvettek. Bárki tud csatlakozni? Igen, ez nem kötött regisztrációhoz, tehát bárki, aki fölmegy a honlapra, akkor az ott az adott időpontban megtalálja ezeket a foglalkozásokat. És mik a feltételek? Nincs különösebb feltétel, csatlakozzon az oldalra. Akarjon egy legyen, a vágy legyen igen. meg benne az aktív életmódra. Egyébként mennyire nyitottak? Volt egy általános előzetes felmérés, hogy bizonyos korosztályhoz milyen mozgáskultúra illik jobban, vagy mi nem annyira? Olyan kollégák vesznek részt a programban, akik a hétköznapokban is ezzel foglalkoztak az elmúlt időszakban, tehát van egy személyes tapasztalatunk az idősekkel, és így ebből tudtunk kiindulni. Szerencsére mindannyian mások vagyunk, és így más csapatot tudunk megszólítani, más erősségű órákat tartunk, ugye ez a honlapon fönn van, hogy melyik óratípusnál kiket várunk, a kezdőket, a kicsit rutinosabbakat, vagy már azokat, akik nagyon aktív sportolók, és így mindenki könnyen megtalálja azt a mozgásformát, amire szüksége van. Nektek a személyes életetekben van arról emléketek, hogy nagyszüleiteket láttátok kifejezetten tornázni? Én láttam. Igen? Igen, a nagypapám sokat jogázott otthon. És emlékszem, hogy kiterítette a szőnyeget, és ott jogázott hajnalonként. Az én nagymamám vidéken élt, és nagyon aktív életmódot folytatott, tehát azt hiszem, hogy én ugye idősebb vagyok Dorkánál, az egy más világ volt, és nem voltunk annyira elkényelmesedve, mint manapság, és nem volt annyi gomb, amivel el tudtunk intézni dolgokat. Neki bizony az utolsó pillanatig 86 évesen is fát kellett vágnia, szenet kellett behordania, ki kellett hamuznia, tehát egy más idő volt talán egy picikét az. Igen, ezen gondolkoztam én is, hogy most sokkal több ülőmunka van, sokkal több olyan élethelyzet, hogy nincs meg az a sokféle természetes mozgás, ami miatt, hát nekem is, az én nagyszüleim, mondjuk ha az egészségről beszélgetünk, akkor imádkozásra szántak időt. Most arra, hogy tornázzanak, hát úgyis annyit mozogtak, igen, ahogy mondod, hogy nem más volt arra szükség. Volt. Igen. De azt hiszem, hogy ezt be kell látnunk, és végig kell gondolnunk minden este a napunkat, és ezen belül azt is, hogy mi az, ami örömet okozott nekünk, mi az, ami bánatot okozott, és azt hogy dolgozzuk föl, és azt is, hogy mennyit mozogtunk.
és lehetséges, hogy elég alacsony aktív percet fogunk tudni megszámolni, illetve vannak ehhez már olyan segédeszközök, amik a lépést számlálják, és mikor valaki avval szembesül este, hogy 700-at lépett, vagy még kevesebbet, akkor az elgondolkodtató, hogy az egészségünk megőrzése érdekében muszáj lesz ennél többet mozogni és aktívabbnak lenni. Hát és persze az sem mindegy, hogy hol teszi ezt az ember, mert a legjobb lenne friss levegőn, tehát hogy ti mennyire vagytok ennek a híve, hogy csoportosuljanak össze. Jó, nyilván ez egy kicsit azért más, mert azt ott nem online és nem vezetett szempontból, de vannak ilyen megmozdulásaitok? Nekem van. Gyalogoljunk együtt. Hát most a világgyalogló hónap van most pont októberben, úgyhogy az fut az a program. Elég sikeresen, nagyon sok regisztráció érkezett, azt hiszem, hogy valami közel 300, ott csoportokba lehetett jelentkezni erre a programra, és a cél az, hogy gyalogoljunk a természetben. Az miért jó? Hát a mentális egészség miatt is, mert azért ugye a természetben azért felfrissül az ember, meg zöldet lát, tehát hogy most a mai világban nagyon sokat vagyunk bezárva, most ugye van egy kényszerhelyzet, tehát hogy amiatt is, de hát a szabad az feltölt energiával, és közösségben találkozhatunk. Így van. Én azt vallom, nekem a Nordic Walking óráim most is futnak, és úgy gondolom, hogy muszáj kiszakadni otthonról. Tehát nem lehet azt az életmódot folytatni, hogy csak a négy fal között vagyunk, hogyha valaki meg szeretné őrizni a szellemi és a testi épségét, akkor ki kell jönni, és úgy gondolom, hogy a Nordic Walking és a gyaloglás erre tökéletes lehetőséget ad, hogy egymástól távolságot tartva, esetleg maszkot használva tudjunk együtt sportolni, beszélgetni, találkozni egymással. Na de most itt azt látjuk, amiről szó volt az imént, még a gyaloglás előtt, amikor is mit látunk pontosan? Ez egy széktorna, ez egy olyan mozgásforma, amit a legkevésbé fitteknek javasolunk, azoknak, akik esetleg még soha nem mozogtak, soha nem sportoltak. Ezek a reggeli órákban futnak ezek a tornagyakorlatok, egy rövidített 15-17 perces mozgásformáról beszélünk, aminek a célja inkább az átmozgatás. Tehát a reggeli ébredés utáni vérnyomás helyrekerülése, vagy valami hasonlóról lehet szó? Tehát, igen, hogy jó, beinduljon a testünk. Igen, és egy kezdő mozgásforma, tehát úgy gondolom, hogy aki most kezd el sportolni, annak ez egy kiváló lehetőség, és hogyha ezt napról napra, hétről hétre ismétli és gyakorolja, akkor utána már a hosszabb és nehezebb mozgásformákat is kipróbálhatja. Tehát ezért tartom jónak a programot, mert egy picikét egymásra épülnek ezek a kis videók és gyakorlatsorok, és hogyha valaki túl van ezen a széktornán, és azt mondja, milyen jól esett, és nem fáradtam el, és egész jól átmozgatott, akkor nézzünk meg egy hosszabbat, és esetleg az Évivel, aki egy picikét aktívabb tornát tart, és máshogy mozgatja meg az izmokat. Tényleg vannak visszajelzések sűrűn, hogy mit éreztek, mennyire töltődtek föl ettől? Hát a kristálytornájára például az volt, hogy az egyik résztvevő kipróbálta, és mondta, hogy hát az elején kicsit nehézkesen ment neki, és utána pár hét múlva visszajelzett, hogy már sokkal jobban megy, már tök jól tudom a gyakorlatokat, és most már nincs is ezzel úgy nagyobb problémám. Úgyhogy vannak, igen, ezek a Facebook oldalunkon szoktak érkezni ezek a visszajelzések, a Szépkorúak Sportfesztiválja Facebook oldalra, azért, mert hogy ennek a programnak az előzményének tekinthető az, hogy a Magyar Szabadidős Sportszövetségnek volt a Szépkorúak Sportfesztiválja egynapos programja, és ott kialakult egy követőbázis, ugye ez a program idén most elmaradt, és igazából ezt a követőbázist megtartva, tehát erre építkezve jött létre ez a Mozgásélmény szenioroknak program. Arról vannak adatok, hogy férfiak vagy nők veszik leginkább igénybe ezt a fajta kikapcsolódást? Hát főképp nők, de most ugye, hogy behoztuk Antal Miklós, most reméljük, hogy a férfiakat is meg tudjuk szólítani. Úgyhogy... Nagyon nehéz dolgunk van a férfiakkal. Én azt szoktam mondani, engem a férfiak nem szeretnek. Mert legalábbis az órákon is azt látom, hogy a hölgyek hamarabb jönnek, és hamarabb tesznek az egészségügyek, nem? Inkább csak erről van szó. Nyitott. És egyébként nehéz szerepünk van otthon is, mert otthon is az a feladatunk, hogy a férfiakat rábírjuk a mozgásra. Hát most bízunk benne, hogy a Miklós is segíteni fog bennünket abban, hogy minél többen csatlakozzanak ehhez a programhoz. Férfiak. Így a kis videót nézve
megfogalmazódott bennem, hogy mennyire igazad volt, amikor azt mondtad, hogy igazából a személyes csoportos torna az, ami alkalmas, hiszen ott mondhatod azt, akinek látod, hogy nem tudom, hogy szólítjátok az együtt tornázókat, de mondhatod, hogy Juliska, látom, hogy fáj az egyik tér, de akkor most arra figyeljen, hogy azt kevésbé emelje. Tehát, hogy akkor látod személyesen, hogy milyen mozgásra. Úgyhogy a tévén keresztül nem tudod. Ebben igazad van, de kevés lehetőségünk van, tehát hát azt kell csinálnunk. Ami azt hiszem, hogy segít bennünket, az az, hogy nem egy és nem két tornafoglalkozást tartottunk már élőbe, és tökéletesen tudjuk a felmerülő hiba lehetőségeket, és ezt folyamatosan mondjuk is, hogy arra figyeljél, hogy szép egyenes legyen a hátad, a fejtetővel nyújtózz meg, stb. És sok esetben az én tanítványaim, akik követik ugye a massporton ezeket a tornákat, mindig megkérdezik, hogy te honnan látod, hogy mit csinálsz. A lelki szemeiddel. Igen, és akkor szoktam neki mondani, hogy láttam már ilyet. De nincs lehetőségük azonnal és abban a pillanatban valamit írni, reagálni, vagy fényképet csinálni és elküldeni nektek? Bízunk benne, hogy nem írnak, mert akkor megállt a mozgás. Az igaz. Hát nehezen elviseljük ezt a hallgatófélt. Mozogjunk, és akkor nincsen írogatás. Igen, hát de jó, oké, késleltetett internet, mondjuk megkér valakit, hogy csinálja, hogy egyébként ez Kriszta, tényleg ez jó volt most itt. Nem feltétlenül érzem, hogy egyenes a hátam akkor, amikor csinálom. Én olyan visszajelzéseket kaptam, hogy lefotózták az együtt sportoló férjeket. És nekem ez egy nagyon jó visszajelzés volt, mikor azt láttam, hogy tényleg meg lehet szólítani a férfiakat is, nem olyan nagy számban, mint a hölgyeket, de hogy van már erre is példa. Amikor először beütött ez a pandémiás időszak, akkor az én gerinctorna órám is átment online-ba, és én azt nagyon nehezményeztem, hogy én nem tudok nekik semmit mondani, csak beszél. Mi is nehezményezzük. Igen, és én ezt minél előbb, tehát hogy erre megoldást, vagy feloldást minél előbb kívánok nektek, hogy a munkátokhoz legyen akkor ez a jó kis személyes kontaktus minél előbb. És köszönjük hát szépen. A massportnak feltétlenül egy tovább lépést ebből a státuszból. Nem tehettek róla, senki nem tehet róla. Ez van. Így van. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek. Én is köszönöm. Szépen.